Gyere hamar, gyere hamar, gyere hamar, gyere hamar, gyere hamar, gyere hamar, gyere hamar. Azok egyáltalán rossz papucsba jöttem ki. Mindjárt meg tudom visszacsálni. Gyere hamar, gyere hamar. Gyere hamar, hát tudom, hogy téged nagyon érdekelnének a kicsik, de eddig még egy arra közelügyesen jöhettek. Gyere hamar! Valamelyik nap ugyan bementek, de nem bántotta őket egyáltalán, úgyhogy nem nyomtam rá a rostéra a ezt. Elég legyen. Gyere hamar! Gyere hamar! Gyere hamar! Az a másik kiska. Becsalja minket a magad, Tamás? Nem, ez itt tök jó. Nézd csak! Mit találtál? Egy falevelet. Falevel. Viszi is a szájába. Hát az Isten bizony csipogod, de most még se akar szólalni. Tessék! Jó van. Semmi baj nincsen. Semmi az égvilágon, na gyere ide. Gyere ide, semmi baj nincsen.